Ahol még egyszerűen él apám s anyám, ahol a sűrű erdők elnyerik a külvilág zaját, valaha ott látott meg engem a nagy világ. Ahol a lusta folyó a hegyek közé él, ahol az utakon szürke portka van a szél. Az az a hely, ahonnan eljöttem már 10 éve is lehet. Hidd el, örökre ott hagytam a szívemet. Nagyapám régi dalait énekelgettem, és a széllel kergetőzve nőttem fel. Lehet, hogy nem minden pillanatban emlékezem, hidd el, azt az időt sosem felejtem el. A folyó a hegyek közé él, ahol az utakon szürke portka van a szél. Az az a hely, ahonnan eljöttem már 10 éve is lehet. Hidd el, örökre ott hagytam a szívemet. És minél zajosabban vágtad el egy nap, annál kedvesebbnek látom a múltamat. Te mondd, hogy divatból, vagy szeszélyből, vagy rossz kedvből teszem, te is megérted, ha eljössz majd velem. Ahol a házakban még faraót bútor áll, ahol még egyszerűen él apám s anyám, ahol az utakon még most is szürke portka van a szél, ahol a lusta folyó a hegyek közé él. Ahol a lusta folyó a hegyek közé él. Sziasztok! Üdvözlet mindenkinek! 2024. harmadik hó 31-e van. Holnap bolondok napja. Holnap bolondok napja. Második nagyobb túránk itt a környéken. Felkészülés a nyárra végül is. És ennek a filmnek az lesz a lényege, hogy itt a környezetünket, meg amerre szoktunk bringázni, ezt egy kicsit bemutatjuk. Egyébként az útvonalunk Losonc után Gács lesz, az lesz a végső célunk. Az kb. 40 km ide, Karancslapújtőről, vagyis Karancsberényből indultunk. Úgyhogy a mai program ez lesz, és akkor bemutatom úgy nagyjából, hogy milyen útvonalon fogunk menni. A kollégám, ő egy hagyományos biciklivel jön, én meg most először kipróbálok egy elektromosat, bár már kipróbáltam a télen, mert elég jó idők voltak,
egy kis ismertetőt majd fogok róla mondani, de amúgy egyébként hagyományossal is szoktam bringázni. Úgyhogy indulunk is. Ó, jó a fölvétel. Na, elindultunk. Karancskeszi határában vagyunk. Csak annak mondom, aki esetleg az ország másik részéről nézi ezt a filmet. Ez egy vadonatúj kerékpárút lenne, amin haladtunk, meg amin majd fogunk haladni. De ilyen hülyén van megoldva, hogy mindig át kell menni a másik oldalra, meg az úton van egy szakasz, aztán megint lesz egy szakasz kerékpárút. Ez ilyen hülyén van megcsinálva. De már itt Magyarországon hozzászokhattunk az ilyesmihez, igaz? Úgyhogy egyébként elég szar az út, meg a forgalom is elég nagy szokott lenni. Hát most ugye húsvét vasárnapja van, reméljük, hogy forgalom nem lesz olyan nagy. Egyébként végig a Karancs völgyén, illetve a Dobroda-patak völgyén fogunk haladni, egészen Litkéig. És Litkén fogunk, tehát most olyan észak-nyugat felé haladunk, és Litkén fogunk majd észak-kelet felé fordulni. Ipolytarnóc felé, ott lesz a határátkelő is. Hát ott már valószínű nem lesz ilyen nagy forgalom, hogy átérjünk a szlovákokhoz. Mert ugyebár, ha nem mondtam volna, még Szlovákiába megyünk. Esetleg, ha nem említettem volna az elején. És az össztáv az oda-vissza 80 km. Most egyébként ez egy teszt is, hogy az aksik hogy bírják, de már voltam, amint mondtam, voltam vele messzebb, meg hegyeken. 10-12%-os egymenetbe is, Salgóra, illetve Somoskőbe. És elég jó bírta, amúgy ekomódban vagyok, szigorúan, és ekomódban 150 km-t kell, hogy kibírjon ez a gép. 95 Nm-es, rosszul mondtam, 95 Nm-es nyomatékkal rendelkezik. Hát elég jó egyébként. Hány százalékos volt ez? Gyertem, most látom, hogy 5 a vége. 5 volt a vége, akkor olyan 9 környék ez a hegy. Szemben a Karancskeszi templom, ez még Árpád-kori templom. Völgyön ez a legrégebbi templom. Majd erről is mondok egy kis történetet. Voltak itt egyébként a törökök annó az 1500-as években, és ahol a kezdősnittet csináltam, ott azt a részt úgy hívják, hogy tyúksütő, mivel ott volt nekik egy tábor, találtak ott régi pénzeket, és a monda szerint ott sütötték a tyúkot, vagy egy csirkét ettek, ugye sertéshúst nem esznek a mohamedánok. Na most újabb kerékpárútra fogunk rácsatlakozni. Remélem jó a kamerának a dőlésszöge. És most mondja Erik, a túratársam, akivel egyébként már megjártuk a Dolomitokat is tavaly előtt, hogy azért ilyen szűrt a napsütés, mert hogy valami sivatagi homokot fújt fölénk a délkeleti szél. Egyébként teljesen tiszta időnk lenne,
Aha. Jobb oldalt felé. Aha, igen. Lemegyek közben meg a pesunkba. Na, ez a Dobroda völgye itt, végig, ott folyik bent a Dobroda patak, az Ipoly folyóba. Majd arról is fogok mondani egy pár mondatot. Hát nem tudom, mennyire adja vissza a kamera az időjárásunkat. Sajnálom, hogy itt van ez a por fölöttünk, mert amúgy még nagyon jó időnk lenne. Áratartól nem sok van. Appa. Úgyhogy Karancskeszi Lászlóvölgy puszta következik. Itt megint fölmegyünk a főútra. Sajnos. Annyiba különbözik ez a elektromos, hogy sokat kell tekerni. De viszont ilyen helyen meg jó, ahol van egy kis emelkedő, és akkor sietni kell ki az útra, mondjuk nem jön semmi, vagy esetleg messze van még valami. És akkor ilyenkor nagyon jó a nyomaték, meg a rásegítés. Egyébként sokan mondják, hogy sportolni nem alkalmas, én szerintem meg igen, főleg ekomódban. Én úgy gondolom, éppen arról beszélgettünk az előbb, ez a bringa 9 sebességes, általában a legalsó 3 fogaskereket szoktam használni ezen a vidéken, a mi vidékünkön, de a hegyekbe, ott arra Salgó felé már fölkapcsoltam majdnem, hogy a legmagasabbra is, de ott is simán elég volt az Eco mód. Viszont ott már azért lehetett érezni, ilyen 12%-os emelkedőn, hogy azért már ott sportnak is megfelel az a mozgás, amit igényel a kerékpár. Itt mellettünk megint egy kerékpárút, de most nem mentünk rá, mert ez nagyon kevés szakasz. Jön egy kocsi közben, itt meg föl van festve. Ez a nagy kerékpárút. Erik, hogy mondod? Hogy mondod? Mi a... Jó ez a sebesség? Ja, jó, oké. Továbbra is a Dobroda völgyé jövünk, egy Házas Gergénél tartunk. Ott pedig szembe már Rárós puszta fölötti hegy látható, és a túloldalon az már Szlovákia. Mihály Gerge következik. Van itt nem messze egy víztározó, itt balra, ott lesz majd egy út, föl lehet oda menni. Az is egy jó kis program, egy ilyen mini program, aki erre jár esetleg biciklivel.
Föl lehet menni a gátra, ott azon a részen, mindjárt mutatom. Azon a részen, ott van a gát, és egy völgybe van ez a víztározó. Itt a környező településeknek innen szolgáltatják a vizet, és körbe lehet biciklizni is, hogyha jó idő van, hogyha száraz idő van. Körbe olyan 5 km, 5-6, innen még olyan 2 km innen az elágazásból. Egyébként ez egy ilyen horgásztó lenne, meg plusz még víztározó is egyben. Hát itt kell fölmenni balra. Arra. Sziasztok, üdvözlet mindenkinek! Bemutatom öcsit a múlt nyári kollégámat, túratársamat. Ugye volt az előző filmben szó róla, hogy már régóta ismerjük egymást. Na most ez a snitt bele lesz sziktatva egy filmbe, ahol, tehát egy szlovák túránkba, ahol egy másik túratársam volt Amerikán, és ott említettem ezt a tavat, ahol most vagyunk, és most egy másik alkalommal kijöttem ide öcsivel, és akkor most ez a rövid film bele lesz sziktatva a másik film. Úgyhogy itt vagyunk a Mihály Gergely Komravölgyi víztározónál, és körbe fogjuk sétálni vagy biciklizni, majd még azt meglátjuk. Itt vagyunk a tónál, és abba az irányba megyünk majd körbe, és akkor itt fogunk kilukadni. Egyébként meg körülbelül olyan 6 km körbe a tó. Ott szembe megyünk a parancsban. Nem tudom, hogy jól látható-e. Mondjuk ezen az akciókamerán nem tudom közelebb hozni, de reméljük, hogy jól látható. A Karancsnak a hegyvonulata végig. Egészen Sátoros bányától végig a Pécskő-hegyig. Na, akkor indulunk is. Hosszú ez, jó, azért mondtam. Jól van. Mondjuk lehet, hogy valami üvegbe mentetek bele. Mondjuk lehet, hogy észre voltunk, és sokban már Igen. lehullanak, Igen. nem, de lehet, hogy itt vannak a tavaik. Én olyan... Ja, A kerék. aszfalton. Lekapcsolt. Aha. Aha. Is, hogy nem lesz jó. Igen. Ott majd toljuk. Jó. Ja, ezt mondtam, én azt hittem, jön utánunk valaki. Nos, akkor elindultunk körbe, szép lassan. Mert ott jó lesz, mert ha felszeded a tüsküket, nekem meg majd nem. Ja, vagy miatt hallott, hogy puff, akkor már te meg is állsz. Én vagyok az aknaszedő. Én vagyok az aknaszedő. Hát gyengén Montis terep egyébként. Én mondjuk egy túra biciklivel vagyok, hagyományossal. Itt van egy kis kiülő horgászoknak. Én beszélek. Nem mondta. Neked a telefonod. Aha. A GPS. Jó. Jó, akkor elindultunk volna. Hát elég jó időnk van, most így április elején.
Szerintem van vagy 28 fok. Nincs annyi? Majd megyünk busszal. Oh my child, I know you're hurt and you can't Hát még let most go. nincsen tüske szerintem. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Ja, ennek erre biciklivel vár, itt van a nyoma, mondtam valaki. I know you tried so hard. Reméljük. Meg a kullancsokat is. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Szép most az erdő. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man. Lejövünk a partra. Jaj, megnézzük, hogy milyen. Most elég sok víz van benne egyébként, mert ez a fa nem szokott benne lenni. Aha, szépen. Most egy ilyen beugróba vagyunk, azért nem lehet látni végig, hogy milyen. Amúgy az erdő az szép. Vannak a bringák. Az is egy jó program, a Monzit körbevicózni, meg ott vannak. Ez a Salzkammergúti tóvidék amúgy is nagyon szép. Hát szép ez a tó is, csak nincsenek olyan magas hegyek. Meg Mumélbe is. Abból az irányból jövünk. És akkor megyünk tovább abba az irányba. Ja, itt a tó vége. Oh my child, I know you're hurt and you can't Ide let bejön go. egy kis öböl. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Majd ott megválnak a fordulóba. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. All your life you've tried to be a good man inside. Did everything that you thought you should. Didn't seem to do you any good. Na, öcsi, milyen? Itt vagyok. I know you've tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How
How much longer will you suffer in this life? But don't give up, just hold on tight. It'll be alright. Jó kis vadregény. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. Azért jó puha a talaj. I met an old man. I said, tell me your story. He took out an old pen and wrote something for me. Majd tudod, itt lesz a vízesés. Then he kept walking Most on kerüljük meg a down the másik körül. road, and I watched him disappear Egyszer voltál erre? like smoke. Aha. And I thought I'd Na jó, just nem egy nagy seen a szám. ghost. Ah, ilyen vízlépcső. Then I looked down at what he Igen, a wrote. ipolyból szivattyúgatják föl a vizet, It said, son, when you és akkor grow up, itt you'll engedik be bele a tóba. fine. Nem tudtad? I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've Még got. nem. Nem. I met a young man. Hát azért nem. Searching for glory. I took out an old pen and wrote in my story. Then I kept walking on down the road. When the time is up, it's time to go. Hát csak tudod, nekem meg nagyon korán kell kelnem. I pray he reads what's on the note and takes to heart what I wrote. I said, son, when you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your mind. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. When you grow up, you'll be fine. I know you've got questions on your De mind. nem rövidebb. Nem rövidebb. Rövidebb. Life is gonna happen one way or the other, whether you like it or not. Stop looking for the answers, and you'll find what you've got. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done.
has just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times. Ez milyen mocsaras vidék. You and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Ez a virsli gumival rám Side by nekem side and through and through. nem valami egyszerű. No limit to what we can do. Nem. És okkal. Itt vagyunk a tónak a végén. Nagy nehezen. Nem sikerült fölvenni, hogy milyen rossz az út. Analízozod volna. Ja. Úgyhogy megmutatom, hogy van itt egy vízlépcső, itt szivattyúzzak fel a vizet az ipolyból. Csak most le van állítva, mert szerintem tele van a tó. És ott jöttünk a túloldalt, így van ott egy gyöböl, benyúlik, aztán vissza erre ki, aztán erre eljöttünk, és akkor itt föl. És akkor megyünk tovább abba az irányba. Most átértünk a tónak a másik oldalára. Most itt. Yesterday there was sun and there was rain. Beauty in the mundane. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now there's something in the air and a sparkly shimmer on our skin, restoring everything. Ó, csiripelnek a madarak. Nagyon hamar bejött ez a nyár. Mondjuk jövő hétre ideket mond. Ja. Így van. Hand in hand, building castles out of sand, reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Head up high, now we climb. Dreamy, breezy, we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover, agents of the other. Beyond gravel, beyond dawn. A bigger scale, the world inhales. Ez is olyan szeszélyes hol. Nagy a sárhol, nagy a por, ki van I száradva. wouldn't want it any other way. Tudod, hogy mi volt? Tavaly előtt kotorták a tavat, hordták el a földet nagy villanycsekkel, és szerintem akkor mondták rá, hogy semmi. A kerekeikkel ráhordták a sarat, tudod?
Tudod, mikor kéne azt az utat megcsinálni? Délelőtt kéne eljönni. Aha. Délelőtt eljönni, ezt itt erre átmenni. És akkor még talán Széchenyi is be lehetne próbálni, ezt visszaludni. Ja. It's not your fault and you don't deserve all the bad and the hurt. Vagy a testnek? Na, ott a szó. Majd még egyet menjünk már végig a gátot. Majd még egyet végig menjünk a gátot, mert nem sikerült. I know you've done your part. It's not fair. Igen. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. Azt találom, hogy fölverik a portát. Minek jön ide be ilyen autókkal? All your life you've tried to be a good man inside. Fogalmam nincs. Did everything that you thought you should. Jó, fölvett a pont. Didn't seem to do you any good. I know you've tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. I know you tried so hard. I know you've done your part. It's not fair. You did your time. How much longer will you suffer in this life? But don't give up. Just hold on tight. It'll be alright. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. Oh, the good times just begun. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Ennyi volt a dolog. És akkor megyünk vissza a főútra. Szlovákia felé a másik túrába kapcsolódunk be. Nos, akkor ennyi volt a tó körbekerülése, és akkor megyünk vissza a másik filmbe, amiben Gácsra megyünk a kastélyhoz. Arra. Ide is ki szoktunk jönni.
bringázni, hát oda-vissza 30 kilométer, de nem is 30-34. Hát, hogyha nincs sok időm, akkor oda ki szoktam menni, megmozgatni magam. Ha távolabbra nem tudok menni, vagy nem tudunk menni. Amúgy remek illatok vannak itt, a kökényfabokrok most virágoznak. És most jön ez a Litke falu, itt kell majd balra fordulni a falu végén, falu közepén, a határ felé. Egyébként ott már szembe, a túloldal, ami kibukik, az a hegygerinc, az már ott szlovák rész, és ott abba a völgybe megy az Ipoly. Hát én nem öltöztem úgy olyan vékonyan, mint Erik, de nekem is majd le kell vetkeznem, mert kezd meleg lenni. Tehát Litkén vagyunk. Nos, itt kell majd jobbra fordulnunk, ahonnan jön az a Hyundai. És már látható az Ipoly völgye, de majd megmutatom magasabbról, ahogy végig lehet látni rajta egészen Nógrádszakálig. Jön egy kis emelkedő, elég rossz az út. Az Erik százalékra mennyi? Nem mutatja? 5%-os. Majd egy jó helyen megállunk, hogy hát onnan jó be lehet látni a völgyet. Szerintem itt jó lesz. Ipoly völgyét innen lehet igazából látni. Mindjárt mutatom. Ráfordulok. Hát ez lenne az Ipoly völgye, ott a túloldalon az már egy szlovák falu. Azt hiszem, hogy Tőrincsnek hívják. Tőrincs, igen. Jó mondtam. És ott valahol ott folyik benne az Ipoly.
Hát ugye ez régen a jégkorszak végén alakult ki ez a nagy völgy, mert itt egyébként ezt el volt öntve vízzel, és ahogy a jég visszahúzódott, meg kialakult a Ipoly folyó, ez így tele lett ilyen hordalékkal, és akkor összeszűkült. Meg nem olyan nagyon nagy vízhozamú folyó ez, percenként 25 köbméter, legalábbis ezt írja róla az ismertető, és a folyó maga az egész hossza 254 km szabályozás nélkül. Valahol ott az Aggteleki hegyek fölött, picit délebre Dobsinától, onnan ered, és Szobnál folyik bele a Dunába. Hát ott van Rárós puszta, ráközelítek, ott az a rész, itt pedig ilyen vízimadarak láthatóak. Egyébként horgászni szoktak benne, folyóba. Úgyhogy mi pedig megyünk tovább, tehát ezen az úton Szlovákia felé, és az már ott Szlovákia Rap falu, tovább pedig majd Losonc következik. Úgyhogy indulunk is lassan. Egyébként lassan Ipoly-Tarnócra érünk majd be, és ott van egy őslényparknak mondják. Most éppen nincsen nyitva, mert még csak április lesz, sőt március vége van, mert május végétől lesz nyitva, úgyhogy ezt most ki fogjuk hagyni. Egyébként a múltkor voltam itt hagyományos bringával. Hozzánk olyan jó 30-as kilométerbe, oda-vissza 60 kilométer, az is jó kis túra egyébként, egy ilyen délutáni túra. Szállás lehetőségek is vannak itt a környéken, egyébként meglepően sok is, ahhoz képest, hogy mennyire nem olyan látogatott rész ez itt Észak-Nógrádban. Úgy nagyjából falvanként 2-3 ilyen helyet is lehet találni, ahol meg lehet szállni viszonylag olcsón. Szerintem a neten rajta vannak, úgyhogy ezzel én most nem is foglalkozom. De az időnk az nagyon jó. Tehát az a őslénypark, a faluból jobbra kell fölmenni azon a völgyön ott szembe. Körülbelül olyan 3-4 kilométer. Érdemes megnézni, aki erre jár esetleg bringával is, vagy autóval. Egyébként innen már nem olyan messze van a Alacsony-Tátra. Másik oldalon. Mögött. Aha. Hát egy ősz. Egy ősz. Hát a Magas-Tátra meg Lipót-Szent Miklós, vagy esetleg Poprád, az olyan 200 km, 180. Micsoda? Hát Poprád. Ja, nem tudom. 180-200 km körülbelül. Van tervünk oda is menni a nyáron. Egy napos túrára, mert innen tőlünk egy napos túrán ez végül
végrehajtható, de fölmegy az autóval az ember olyan közelebb, és akkor onnan biciklivel lehet tenni ilyen 60-80-100 kilométeres körutat. Hát itt a vasúton látható, hogy van vasút is, vagyis volt, megszüntették ebben az évben. Egyébként teljesen el lehetett jutni innen Aszódra, sőt Pestre is, mert Balassagyarmaton még kapcsoltak hozzá a kocsit ezekhez a bézékhez, ezt csak úgy vasútkedvelőknek mondom, és teljesen Pestig a keleti pályaudvarra föl lehetett menni még egy pár évvel ezelőtt. Jó, az igaz, hogy egy fél napba került, de volt közvetlen összeköttetés innen Ipolytarnózról. Hát az jó lenne, ha megcsinálnak kerékpárútnak, úgy, mint külföldön is van. Fölvettem ma én ezt a megkülönböztető mellényt, vagy nem mellényes, hanem póló, mert egyébként a szlovákoknál ez kötelező, meg a sisak is, és a rendőrök előszeretettel büntetnek is érte, ha valaki nincsen. Lassan beérkezünk Ipolytarnózra, és akkor ezután a falu után következik a határ. Szlovák határ, vagy magyar-szlovák határ. Egyébként rengeteg túrázási lehetőség van itt a környéken, akár gyalogtúrára, akár kerékpáros túrára gondolok. Itt van a Salgó, Somoskővára, Medvesfennség, Zagyvaforrás, Zagyvafolyó forrása, hogy mindenki értse. Ugye Szolnoknál folyik bele a Tiszába, tehát ez is itt van egy elérhető távolságra tőlünk. Látni, hogy 23-mal jövünk. Jó mér! Ipolytarnóz. Amúgy itt semmi különös nincs a határátkelén kívül. Ja, meg az Őslém park, amit említettem. Oda érdemes kimenni, aki erre jár nyáron, az Őslém parkba. Teljesen le van vezetve 20 millió évtől, hogy itt hogyan alakult a környezet meg a táj. Lassan kimegyünk a faluból. Legelső falu majd Kalonda lesz, de az még olyan 5 kilométer körülbelül. Majd ott újra bejelentkezünk. Ja, és azt el is felejtettem mondani, Erik. Itt el voltam foglalva Salgóval, meg
Somoskővel, hogy itt van a Karancs, ami az országban szerintem, ha jól tudom, a harmadik legmagasabb hegy, vulkanikus hegységcsoport. Tehát végül is ő hozzá tartoznak ezek a mellékhegyek, hogy a Salgó meg a Somoskő. Tehát a fő hegy itt a Karancs, ami 729 méter magas, és a lábánál fekszik Karancsalja, Karancslapujtó és Karancsberény, illetve Karancskeszi. Tehát egy ilyen vulkánikus hegycsoportról beszélünk, ami 20 km hosszú, vagy talán egy kicsit több is, északi és déli irányba. Itt a északi középhegység északi részén. Érdekesség, hogy ez az egy hegységcsoport, ami észak-déli irányú, itt a északi középhegységben. Amúgy minden más hegy általában nyugat-keleti irányú. És most fogunk majd átlépni a szlovák oldalra. Igen, elbontották már régen. Hát kár. Itt volt a határátkelő. Hát kár érte. Ja. És itt mellettünk megy a vasút. Ott szembe pedig már legelső szlovák falu, Kalonda látható, ha egyáltalán lehet látni ezen az akciókamerán. Egyébként a szomszéd faluban, Rapon, gyógyfürdő is van, amit persze régen a kommunizmusban még Magyarországon fedeztek föl Rárósnál, ott van a kút, ott fúrtak le, meg hát lényegében ott tört fel a meleg víz, csináltak próbafúrásokat, 60 fokos víz van, 2000 méter mérő jön föl, és 2000 méter mélyen ilyen dolomitos kőzetanyag van, ilyen mészkő, kálciumkarbonát, magnéziumkarbonát összetétellel. Tehát lényegében itt, aki már járt Bükszéken, annak emlékeztető lehet, hogy itt ezen a részen is körülbelül olyasmi víz van, ilyen sós víz, tele ásványi anyagokkal. Hát ez nekünk nem kellett, a magyaroknak. A szlovákok csináltak maguknak egy strandot itt Rappon, és az üzemel is, meg fejlődik. Wellness is van már ott, sőt, nem messze innen nyugat felé, az Ipoly völgyétől kicsit északra, Alsó-Strehován, ott is van strand, illetve wellness részeg is, ami minden nap este 10-ig nyitva van, még télen is. Úgyhogy érdemes oda elmenni. Kalonda végén álljunk meg. Jó. A vasútállomás. Oké. Úgyhogy aki erre jár, még egyszer csak önmagam ismételem, az ide át is jöhet még fürödni is, mert van két jó strand, Strehován, meg itt Rapon. Itt van a bekötése a Igen. Húzani fordulsz, az másik. Igen, itt be lehet menni, itt van homokbánya, meg halastó van, balra. Arra megmutatom a nézőknek. Csinálok egy kört. Itt be lehet menni. Itt ezen az úton. És akkor vannak ilyen hétvégi házak, meg halastó. Érdemes itt is kitérni. Mert egyébként meg szép környezetben van.
Mi már arra voltunk többször is, úgyhogy most azt kihagyjuk. Megyünk tovább Losonc felé, és ott már a távolban ott van a legelső falu Kalonda. Lassan majd begurulunk. Hát még egy pár évvel ezelőtt itt ment a vasút. Mondom, ha nyitva lenne a kocsma, bejöttünk volna sörre. Hát, vissza. De ha látunk valahol kocsmát... Tegnap kihozottam nővéremmel az eurós pénztárcámot, az benne egy táskához visszavitt. Ó, na van nálam 10 euró. Ez már csak elég. Szóval Szlovákiában, amikor jövök, akkor fogjuk. Majd mondjuk, hogy 10 euróról kérünk csapolt sört. Mennyit adnak? Játszik gyerekeknek. Hol álljunk meg? Ja, a vasútállomáson. Személyigazolvány van nálad? Aha. Akkor oké. Már azért is erőszeretettel büntetgetnek. Sokat megiszom. Ja, az igaz. Levelted az állomást. Ja. Na, itt van az állomás. Milyen faj estvéd átjárók vannak. Ja. Le is van kerítve. Mit akar? Aha, mennyi? Veszi. Áskát nem hoztam. Be. Kielagazásnál. Hát itt jobbra el lehet menni, a táblán is lehet látni Losonc felé, a balra pedig Fülek felé lehet elmenni. Hogyha esetleg valaki Fülek felé akarna menni, arra vissza lehet menni Salgótarjánba például, vagy van ott egy vár, a Füleki vár, aki meg akarja nézni, azt most nem olyan régen újították föl, úgyhogy mi balra fogunk menni, Losonc felé. Tehát Rampon vagyunk, tehát itt is van strand, itt említettem, hogy van egy gyógyvízű strand, egy termál vízű strand. Ott, ahol jön az autó, ott kell balra befordulni, és tulajdonképpen egy rét közepén van az egész, de elég jó. Na, mindjárt megkérdezem Eriket, hogy bemegyünk-e oda. Erik, bemegyünk-e a strandhoz körülnézni? Na, be is megyünk, majd megmutatom. Egyébként itt is van szállás lehetőség, már láttam egy-két helyen kiírva. Például itt is a bal oldalon lesz, ahol a pick-uppal, itt ez a révhez.
Szerintem itt is vannak kiadószobák, és akkor itt kell bekanyarodnunk balra. Ki is van írva a tábla ott. És akkor innen egy ilyen jó 150-200 méter a strand. Mindjárt odaérünk. Csak érdekességképpen is megmutatom, ha esetleg valaki erre jár a nyáron. A wellness részleg meg télen is nyitva van, sőt este is. Meg szálloda is van talán itt azóta. Igen, igen. Itt van a vasútállomásban arra kézre, de ma itt is bezárták a állomást, mert nincsen már vasúti forgalom. Na, itt van a strand, ott meg egy kemper áll, és akkor itt van a strand. Hát most még teljesen üres. Bejövünk, megmutatom ma közelebbről, hogy milyen is ez. Ha be tudunk látni valamilyen szinten. Igen, itt van a strand. És akkor itt vannak a büfék jobb oldalt. Ott pedig szemben pedig a wellness rész. Elmegyünk arra is, mindjárt megnézzük. Ha megnézzük a wellness részt is. Hopp. Nézzük a wellness-t is. Már voltam egyszer télen a családdal. Nem rossz hely egyébként, csak kicsi. A parkolója az itt van, itt a bal oldalt, itt jó pár autóval el lehet állni esetleg, ha valaki ide vetődik. Ott szembe pedig a strand, amit az előbb mutattam. Már egy kicsit már fejlesztettek rajta, mert ahogy látom, ma kinti rész is van. Mindjárt megnézzük. Mondjuk még elég lepukkant a környezet, de ma itt vannak szemben ilyen házikók. Gondolom majd kemping lesz itt. Aha. Hát itt van. Az meg a külső medence. Na jó. Ja, majdnem elestem. Van is itt egy táblán, hogy leírja, hogy milyen mélyen van a víz. De ma azt nem nézzük meg szerintem. Tessék? Aha. Ja, szerintem itt kemping lesz. Most akkor ilyen bungallók lesznek. Mögöttünk. Melyik? Ja, az lehet, az lehet. Hát az nyitva volt még tavaly előtt télen, vagy mikor voltunk itt 20-ba, körülbelül, vagy 19-ben. Igen. Na, itt van egy ismertető tábla bal oldalt, de most nem állunk meg, eléggé kiszívta a nap. Itt jobb oldalt is, hogy milyen van a víz, úgyhogy megyünk tovább Losoncra. Na, most fordulunk ki Losonc felé, balra pedig el lehet menni Rárós puszta felé, illetve Alsó Strehova felé. Mi Losoncnak megyünk. Hát itt szerintem a 6-7%-os volt. 3,6. Ja. És már jobb lesz. Nehezít. Látni a toronyházat Losoncon. Szembe kerültek a lecsőre.
Hát ott már szembe a Alacsony Tátra nyúlványai, Breznó bánya rész. Úgyhogy itt már jó nagy forgalom lesz, meg jó gyorsan mennek ezek a szlovákok, de végül is az út meg jó széles, meg jó minőségű, úgyhogy majd mi arra fogunk bal felé menni, amerre vannak azok a lakótelepi szociál épületek, arra fogunk majd menni. Hát körülbelül Losonctól olyan 6-8 km Gács a célunk. Úgyhogy a legközelebb Losoncon kapcsoljuk be újra a kamcsit. Mehetünk! Nos, lassan beértünk Losoncra. Remélem az aksi még kibírja. Majd itt lesz be. Van a Losonci zsinagóga. Mindjárt megnézzük az elejét. Itt be tudunk menni. Nem tudom majd, hogy mennyire fér bele a kamerába. Itt vagyunk. Nos, a látótávolságon a gácsi várkastély. Majd erről is mondok egy pár mondatot, ha odaértünk. Úgyhogy valószínű, hogy ennek a kamerája vagy a kamerának az aksia már le fog merülni. De van egy másik is, majd azzal folytatom. Addig is nézzük Eriket, hogy megy előttünk. Elég jó az a kerékpárút. Jó, ki van építve. Lassan odaérünk már majd. Aha, csak ne jöjjön semmi, onnan jön valami lószara. Ó, nem jó. Hát tudod, hogy ne menjenek ki? Tudom, de hát nem segítség. Aha, mehetünk. Oh.
folytatódik. És akkor ott van a várkastély fönt. Szerintem erre kell menni jobbra. Aha. De ez az irány nekünk a jó-e? Talán, nem? Ja, nem. Ennyi. Ja. Lehet, hogy erre akarnak folytatni itt a patakparton. Na, itt a vasúti őrház. Gács. Csontvári Koszta Tivadar és a gácsi tartózkodása. Gács nagy hatást gyakorolt európai festészet nagymestere életére és művészetére. Kisszebenben Sabinov született 1853. július 5-én. Középiskolás éveit Ungváron és Eperjesen töltötte, ahol üzletesnek és patikusnak tanult. 1884-ben érkezett Gácsra, ahol megnyitotta Vörös Kereszthez elnevezésű gyógyszertárát. Azért üzemeltette, hogy megkeresse vele mesterművei ihletésének szolgáló utazásai költségét. Ott van a bár föntben. Most megérkezünk a kastélyhoz, lassan. De van kilátás, na majd azt megnézzük. És megérkeztünk. Nos, akkor megérkeztünk a gácsi várkastélyhoz. Tudsz valami adatokat mondani, Erik? 44 km, 20,8 km/h átlaggal, a 198 méter magasan vagyunk. Na, az jó. Ez a hány százalékos lehetett ez a emelkedő? Hát ebben 20 is, simán 25. 20 is. Na, tulajdonképpen ez a kastély 1200-as években épült, és aztán utána a csehek megszállták, és a 1500-as években Hunyadi János visszafoglalta, de ugye többször lerombolták közben, és a jelenlegi állapotát az 1800-as évek elején kapta meg. Úgyhogy most oda fölsétálunk, csinálunk egy kis körsnitteket, fényképezést, eszünk, aztán indulunk majd vissza.
Egy kicsit bemutatom a bicót. Új biciklit. Egy elektromos bringa, Kellys markájú, Carson 30-as. És mutatom. Panasonic motoros. 95 Nm-es nyomatékkal rendelkezik. Kellys. Hozzá tartozó kulacs is. Szintén. Sebességről annyit, hogy 9 sebességes. Elől van egy kisebb tartsa. Hát nekem az első benyomásom az, hogy amúgy nem rossz, csak szerintem nem ártana nagyobb tányér előre. Szerintem, de nem tudom, hogy a motor hogy bírná. Azt ne kérdezze senki, hogy ez hány fogas fog van rajta a fogaskeréken. Fogalmam nincs. Én meg most nem számolom meg. De lényegében a váltó, hátsó váltója, QS, jól látom, és hátul van 9 fogaskerék. Egyébként alumíniumvázas, nem jó helyen mutatom a vázat, alumínium, dupla falu a felnie. Na hát, ilyet nem jut eszembe. Hozzátartozott a sárvédő is, előre, hátulra, lámpa is, az is széria tartozék, és ez a Kellys Carson 30-as. Ha még nagyon új ez a bringa, itt kell bekapcsolni a szuflát bele. Itt lehet állítani, hogy milyen fokozatba akarunk menni. Most Eco fokozatban van állítva, én azzal jöttem. Van ez a standard. Van automata, az már jó, ahogy nyomjuk a pedált, úgy adja a nyomatékot. És van ez a HICT, ez hegyekben nagyon jó. Például itt, hogy most jöttünk föl, itt egy ilyen 20%-os emelkedő van. Ott ezt be kellett már kapcsolnom. Itt lehet bekapcsolni a lámpát rajta. Teljesen fel volt töltve az aksi, mikor eljöttünk otthonról, de vagyis már én tegnap mentem vele 12 kilométert. Hát most olyan 80%-on van, mindjárt megnézem. Ja, visszateszem a Eco programra, és akkor ,63%-on van. 55,6 km/h-val jöttünk, és akkor itt meg a newtonmétert mutatja, meg a km/h sebességet. Úgyhogy így röviden ennyit, de lehet, hogy nem lehetett látni, hogy mutattam a órát, mert LCD kijelzőben nem látni rendesen. Tehát megint itt lehet állítani a fokozatokat, standard, autó, HICT. Ez hegyen nagyon jó. Most visszaállítom. Ekkora, és itt meg itt, hogy hány kilométert mentünk, hány százalékon van az aksi, átlagsebesség, legnagyobb sebesség, mennyi kilométer van benne a biciklibe. Úgyhogy ennyi. Az évben megtanultam. Ja, menjünk még egy kört? Nem, úgy bemegy. Bemenni? Hát próbáld meg, most mit teszítesz? Jó, lehet, hogy bemegyek egy pillanatra a kastélyba, azt mondja Erik, hogy menjek már be. Mások is mennek, gondolom, nem mit szállózom. Ja, nem jössz be? Nem, együnk maradjon azért. Jó van. Oké, akkor bemegyünk.
az étterem, nem megyek beljebb. Ott van benne az étterem. Nem megyünk beljebb. Így néz ki előről. Úgyhogy azt inti Erik, hogy beengedtek-e, hát nem mentem be, mert ott bent közé kajáltak, meg minden, mondom, ma azért kényelmetlen, hogyha kiküldenek. Úgyhogy zárós nyitként most még Erik fölveszi a cipőjét, a bicós cipőjét. De leülök ide melléje. Úgyhogy és már indulunk haza. Hány kilométerünk van hazafelé? 40 durván? Hát, nekem biztos. Legalább 40. Legalább 40 kilométerünk van hátra. Úgyhogy összességben 80 kilométer lesz körülbelül. 80-85, attól függ, hogy teszünk-e még valami kitérőt. Na, csak nem tudom megállani, hogy ne vegyem elő újra a kamerát. Így a végére. Hát ilyen helyen vezet a Bicó út. És itt van egy nagyon szép tó itt mellettünk. Nálunk mifelé miért nem lehet ilyet csinálni? Hello. Nagyon hangulatos kerékpárút. Mellettünk meg a tó. Nagyon jó. Nagyon jó. Ó, nagyon élvezetes. Hello. Hello. És itt meg a tó mellettünk. Ó, de jó helyen biztos. Ez a kerékpárút. Na ezért, a szlovákokat ezért becsülöm, mert ilyeneket kitalálnak. Nálunk meg ilyen nincsen. Legalábbis mifelénk. Piknikezők. Ó, hát ez nagyon jó hely. Teljes erdőbe vezet. Erik már őbre ment. Ó, nagyon jó. Futók. És akkor itt van a tó. Nagyon jó. Aha. Ó, de jó hangulatos hely. Megtaláltuk a tavot. Meg. Amit idefelé nem találtunk meg, most hazafelé megvan. Bármilyen úton. Ja. Nagyon jó volt ez a kerékpárút. Hattyúk.
Amit szószot zárik. Jó volt? Jó. Jó. Itt is maradhatnánk egy. Ja. És arra vagyok kíváncsi, hogy ez az út hol lukad ki. Mert hogyha Losonc elején lukadna ki, amerre mi megyünk, akkor jó szerencse lenne, mert kevesebb kilométer. Var mindegy. Így el lehet jönni máskor is. Ja. Na, úgyhogy ennyi volt. Legközelebb. Nem tudom mikor, de reméljük hamarosan. Hello. Sziasztok. Múltam éppen, vasárnap volt, azt hiszem. Apám bort töltött és sodort egy cigarettát nekem. Leült mellém s azt mondta, most, hogy elmégy, ki tudja, mikor látunk majd újra. Vigyázz magadra, fiam, vigyázz jól, mert a város hideg, büszke és irigy. Eddig gond nélkül éltél, de már nem lesz mindig így. Ott a kollégiumban minden egész másképp van. Én csak azt kívánom, bármi lesz is, hogy ember légy, fiam. Mikor eljött a nap, szintén egy vasárnap délután, anyám könnyek közt adta rám az ünneplő ruhát. Csirkét csomagolt az útra, apám bort töltött újra. Búcsúzóul azt mondta, vigyázz magadra, fiam. Vigyázz jól, mert a város hideg, büszke és irigy. Eddig gond nélkül éltél, de már nem lesz mindig így. Egész más ott az élet, egyedül hagynak téged. Én csak azt kívánom, bármi lesz is, hogy ember légy, fiam. Büszke és irigy, eddig gond nélkül éltél, de már nem lesz mindig így. Sokszor bántanak téged, de honnan jöttél, de szégyen. Én csak azt kívánom, bármi lesz is, hogy ember légy, fiam. Azt kívánom, bármi lesz is, hogy ember légy, fiam.